Székletvizsgálat nagyon fontos kiegészítő vizsgálat itt az állatorvosi történetben. Egyrészt akkor is szükség van rá, hogyha egy új malacka kerül a családhoz. Teljesen más bélflórával rendelkezhet, mint a korábban ott élő csapat. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy rendelkezik-e ő valamiféle kórokozóval, meg általános állapotáról is azért kellene valamit tudjunk, hogy megfelelő-e a baktériumflórája, hogyan fogja ő viselni ezt az egész beilleszkedéssel járó stressz helyzetet, mennyire kell esetleg egy veszélyhelyzetre készülnünk. A másik helyzet az, amikor a malackánk valamiféle betegség tünetét mutatja, fogy, kedvetlen, puffatnak látszik, nem úgy eszik, nem olyan tempóba eszik. Ilyenkor általában arról van szó, hogy minél frissebb székletet kell egy kis tégelyben a állatorvosi rendelőbe, egy megbeszélt időpontra bevinni. Azért a hétvégén meglepetésszerűen bejövők, akit egy picit nehezebb laborba beküldeni, mivel hogy sok esetben a frissességnek is jelentősége van. A friss kakit be kell gyűjteni, beletenni egy ilyen kis edénykébe, ez a gyógyszertárakban beszerezhető, ráírni a gazdi nevet, ráírni az állatkának is a nevét, és úgy kell akkor a rendelőbe ezt behozni. Természetesen akkor úgyis az állatorvos, vagy esetleg az asszisztens kikérdezi a gazdit, hogy ő mit is tapasztalt a malackáján. És nagyon sokszor, ezt azért mondom így külön ezt a leadást, mert nagyon sokszor előfordul, hogy nem közvetlenül akkor vesszük le a mintát, amikor itt a malackánk itt van. Mert előfordulhat az is, hogy pont történetesen nem kakil éppen itt az asztalon, bár a malackák többsége eléggé szorgalmasan produkál mintaanyagot, de ha mégse érkezne ilyen a helyszínen, akkor ezt a későbbiekben be lehet hozni egy ilyen kis dobozban. Utána a mintával annyi történik, hogy egy futár beviszi a megfelelő laborba. Általában ennek az átfutási ideje körülbelül egy hét. Ez azért befolyásolja azt, hogy milyen vizsgálatról van szó, ettől azért lehetnek jelentős eltérések is. Itt egyrészt megnézik azokat a baktériumokat, amiket csak mikroszkópban lehet látni egy tárgylemezre kikent mintából. Vannak olyan kórokozók, például a Clostridiumok, amik nem tenyésznek, tehát hiába tesszük táptalajra, nem fognak megnőni ott. Illetve ezeket a mintákat leoltják táptalajra, és megvárják, hogy milyen baktérium nő ki, illetve elvégzik a rezisztencia vizsgálatot, amiből már akkor lehet látni, hogy milyen antibiotikumot kell használni az adott baktériumra, és így nem vaktába tapogatózunk, hogy milyen antibiotikumhoz nyúljunk, nincsen fölösleges időveszteség vele. És addig, amíg megvan az eredmény, természetesen addig se ül az ember tétlenül, itt az eset súlyosságától függően valamiféle kezelést addig elindít, csak utána pontosítani lehet, helyre lehet még igazítani dolgokat, amikor megvan az eredményünk. Itt lehet az egyszerűbb úgynevezett diszbakteriózisról is szó, amikor csak egyszerűen felborul a bélflóra, amikor nem arról van szó, hogy valami ördögien rossz baktériumok beszaporodnának, csak egyszerűen nem megfelelő a jó baktériumoknak az aránya, és a rosszak kerülnek túlsúlyba. Na most akkor mindjárt csökken a tengeri malackánknak az energiaellátása, nem biztosítják a baktériumok a megfelelő tápanyagokat, és már mindjárt ott a fogyás, ott a hasmenés, ott az, hogy minden stressz hatásra már kedvezőtlenül reagált a malackánk. Másik téma az, hogyha valamiféle súlyosabb kórokozót sikerül összegyűjteni. Ez sok esetben fűvel bevihető, hogyha nem a megfelelő helyről sikerül szerezni. Azért ez hozzátartozik, hogy steril füvet nem tud az ember gyűjteni, tehát azért mindig résen kell legyünk, hogyha fűvel etetünk, ami amúgy nagyon jó a röfikéknek. A bélflórának az eltolódása azért időnként súlyosabb baktériumoknak a beszaporodását is hozhatja, például egy toxintermelő Clostridiumnak, ami már egy súlyosabb helyzetet teremt, annak már azért intenzívebb az ellátása.